Varga Livius vagyok. A víz mellé születtem, itt élek. Szoros kapcsolatban vagyunk én és a folyó. Pontosabban a folyó és én. Tudom, hogy a tiszta vízen nem kevesebb múlik, mint a túlélés. Éppen ezért figyelek oda, ha úgy látom, a folyó megpróbál üzenni valamit. Nemrégiben készhez kaptam egy amolyan térképférét. Elindultam abban a reményben, hogy megértem, mit akar tőlem a folyó. Utazásom magasan a Kárpátokban a Tisza forrásvidékén vette kezdetét. Itt is volnánk, Kárpátalján, nem messze a román-magyar-ukrán 3-as határtól. Az egész hegy felhőkben úszik, minden csöpög a nedvességtől. Vastag mohatakaron lépkedek. A kövek közt lépten nyomon kisebb-nagyobb csermelyek, patakok folytogálnak. A vízük tiszta, akár a hó. Bárhol ihat belőle az ember. Ez a csobogás szinte zene füleimnek. Még feljebb kell kaptatnom egy kicsit. A cél, ahová igyekszem, fent van a hóhatár közelében. Nem csalás, nem ámítás. A szőke Tisza bizony itt a magas hegyek közt ered. 2 forrása van, a Fekete és a Fehér Tisza forrás. De a folyó hosszát, vagyis a folyamkilométerek számát valamiért a Fekete Tisza forrástól mérik. Idefent a folyó még igazi vadvíz, zabolátlanul zúdul lefelé. A lélegzetelállító tájak után jöjjön a hideg zuhany. Rahótól pár kilométerre vagyok, a Fekete és a Fehér Tisza találkozásánál. A folyóra, amit odafent a magas hegyek közt megcsodáltam, szinte rá sem lehet ismerni. Az előbb még inni lehetett belőle, most meg úgy néz ki, mint valami szeméttelep, vagy szennyvíz csatorna. Kezdem sejteni, hogy miről is szólt az üzenet abban a palackban. A Tiszát szennyezik. A folyó felső folyása mentén található falvakban nincs szervezett hulladékkezelés. A fogyasztási szokások viszont drasztikusan megváltoztak. A folyó időnként kiárad. Ilyenkor kisöpri és magával sodorja az árterekben felhalmozódott háztartási hulladék nagy részét. Valamivel lejjebb vízre szállok. Reménykedem, hogy itt a folyó hátán már jobb lesz a helyzet. Hogy az a sok szemét, nem is tudom, valahogy eltűnik. Hát ez tévedés. A Tisza 1000 szám hozza a palackba zárt üzeneteket. Nem kell kinyitni a palackokat, hogy tudjam, mi áll bennük. SOS jelzés, segélykérés. A Tisza bajban van. Úgy tűnik, az ezredfordulón bekövetkezett nagy tiszai ciányszennyezéssel nem ért véget a folyó kálváriája. Tudatlanságból, szegénységből, pénztelenségből vagy hanyagságból és még 1000-féle okból a Tisza vizet továbbra is tonnaszám, köbméterszám hozza a szemetet. Van miért aggódnunk. Szerencsére van mit megőriznünk, és sajnos van mit elveszítenünk. A szőke Tisza rengeteg értékkel bír. Elképesztően gazdag itt az élővilág, a partokon és a vízben egyaránt. Európában már csak itt figyelhetjük meg évről évre a Tisza virágzást. Hogy miért? Mert a Tisza virág más folyókból a szennyezések következtében kipusztult. A folyó partjai mentén hatalmas árterek terülnek el. Magyarország utolsó, éppen maradt zöld folyosói ezek. A folyóban, csak úgy, mint a holtágakban, vannak még halak, vízimadarak, felbecsülhetetlen természeti értékek. De az üzenet idáig is eljutott. Valamit tenni kell.
Hát itt van minden. Olajos kanna. Ja, ez tuti nem magyar. Ilyen nincs itt van. Nézd, ez bor. Szőlő. Amikor egy dokumentumfilmes találkozik egy ilyen helyzettel, felmerül a kérdés, beavatkozzon-e. Csak örökítse meg a látottakat és juttassa el a felvételeket minél több emberhez. Vagy gyűrje fel az ingúját és csapjon bele. Na ez tuti, hogy ukrán. Nem, cseh. Na az hogy kerül ide egy cseh palack? Az a stáb, akikkel én dolgozom, nem sokat gondolkodott ezen a kérdésen. Minél több palackot kell összeszedni. Az ártér ugyanis olyan, akár egy illegális szemétlerakó. Pár perc leforgása alatt néhány tucat palack. Nem nagy eredmény, de valahol el kell kezdeni. Már úgy érezzük, hogy egy szakaszt sikeresen megtisztítottunk, amikor... Na ezt nézzétek meg, fiú! Amikor a palackok annyian lesznek, hogy átmegyünk amerikai akciófilmbe. Hogy? Ez sem magyar, ez a pan. Ez most már nem egy kellemes, baráti körben megejtett szemétszedegetés. Ez harc. Az ellenség akkora túlerőben van, hogy csak ámulunk. Először megpróbáljuk felmérni, honnan jön a támadás. Finnországban van ilyen. Igen? Aha. De gondolod, hogy ez onnan jött? Szerintem nem. Scandi Distill. Akkor ez skandináv cucc. De hogy kerül ez ide? Úgy tűnik, az ellenséges csapatoknak szinte mindenhonnan vannak légiósai. Nincs mit tenni, a harc már elkezdődött. Mondtam, hogy átmegyünk akciófilmbe. Todi, azt nézted, hogy itt látszik, hogy jön a Tisza, ugye, vagy vesz a kanyar, és itt kicsapódik, itt legyen. Itt egy ilyen dagálykor Ezt tegyük el, legyen ez a jelképe annak, hogyha sikerül az emberek agyába világosságot gyújtani, hogy nem így kéne csinálni. A műanyagok korát éljük. A levegőt ugyan még nem zacskóból lélegezzük be, de az ivóvizet már többnyire műanyag palackokból vesszük magunkhoz. A palackok alapanyaga polietilén tereftalát, köznapibb nevén a PET. Rengetegen vannak. És egyre többen és többen lesznek. A PET palack pompás egy dolog, de vannak helyek, ahová egyszerűen nem való. Itt az ideje, hogy ezt valaki tudassa is velük. Mivel az ellenség szinte futószalagon érkezik, csapatainkra is ráfér a gépesítés. A parancs egyszerű, keresd meg és csípd nyakon. Senkinek nem kegyelmezünk. És csak jönnek és jönnek. Nagy az elszántság, fiatalság, bohóság, de a szennyezés sajnos nagyobb. Zsolt, ez nagyon szép termés, amit kiszedtél, ez olimposzos, ez tuti magyar. Viszont ha megnézed ezt, ilyet nálunk nem forgalmaznak, ez a határon túlról jött. Amikor odakint a vízen kicsit enyhül az ostrom, a part felé fordítjuk a motoros ladikorrát. A nagy tiszai PET palack áradatot úgy látszik lekéstük. Szinte lehetetlen megmondani, mikor éri el a maximumát. De a folyó mentén élők azt beszélik, hogy esetenként a szemétborítottság meghaladja a 80%-ot, vagyis a Tisza felszínének kevesebb, mint 1/5 látszik. Lehet, hogy oda többeknek ki kéne menni a csukárba. Zsolt, belül van még mert akkor itt Aki nem hisz a helybelieknek, az jobban teszi, ha benéz a kulisszák mögé. A vízparti nyárfák és fűzfák sötétzöld függönye mögött valóban ott rejlenek a PET palack áradat nyomai. Van még, Zsolt? Hát rengeteg, én mondtam. Ez egy PET bánya.
És minél beljebb merészkedünk a sűrűbe, annál rosszabb lesz a helyzet. Ez szép! 3 pontos! A PET palack kémiai tulajdonságaiból fakad, hogy nem bomlik le egy könnyen. Ha nem kezdünk valamit a szennyezéssel, biztosak lehetünk benne, hogy ezek a flaskák még évtizedek múlva is itt lesznek. Várjál! Ha az egyiket eldobod jobbra, akkor várj egy kicsit, míg... Angry Pets. Dob egyet jobbra, aztán balra. Nem rossz eredmény. A motorizált támadás komoly veszteségeket okozott a PET palackok ármádiájában. Ezt az összecsapást megnyertük, a háború viszont épp csak elkezdődött. Felderítőinktől ekkor jön egy füles. Vonjuk össze erőinket valamivel feljebb, a Ján-sziget csücskénél. Habozás nélkül a helyszínre sietünk. Kincs? Egyszer. Talán. Amikor az újrafelhasználás olyan profi lesz, hogy egy ilyen több tonnás PET palack lerakat értéket képvisel. Én ezt a helyet most inkább tűzfészeknek hívom, az ellenség egyik gócpontjának. Elkeserítő. Amúgy ez egy vadon, vagy éden. És ez itt a jéghegy csúcsa, ide látunk mi, ide tudtunk bejönni. Végig kilométereken keresztül, leföl, az áttérbe megrekedt műanyag palack hegyek. Olajos flakon. Persze minden más szemetet is vissza, de hogy a palack az, ami fönnmarad a vízen, és fönn is akad. Az a baj, hogy fogytán vagyunk a zsáknak. Pedig itt több 10 000 palack vár arra, hogy eltakarítsák innen. Dobhatom! Igen! Hát minden illúziónk szerte foszlott. Esélyünk sincs, hogy ezeket a gigászi szemétkupacokat egyedül felszámoljuk. Ide eljönni, elborzad a lélek. Egyszerűen elborzad a lélek. Hova kell elmenni, ahol nem találunk ilyesmit? Van-e még olyan természeti pici sarok, ahol ez nincs? Rettet. Szutykod, mocskod, vidd magaddal, lehet egész hazáig. Szubickold magad a fürdőkádban, tisztára fejtől bokáig. Pillepalack, nem vala, az híres magyar Tiszába. Aki mégis belehajítja, az elmehet a p***a hely. De nem fogjuk feladni. Felvesszük a kesztyűt. Visszatérünk, többen leszünk, erősebbek és gyorsabbak leszünk, mint valaha. És tudjátok mit? Közben még jól is fogjuk érezni magunkat. Tartsatok velünk! Mehetsz a